2000. december 31-e van, kora délután. Én a kórházban vagyok meglátogatni anyámat, akit néhány nappal ezelőtt hoztunk be 2 kemoterápiás kezelés között, mert rosszul lett otthon. Ülök az ágya szélén, és beszélgetünk. Én megpróbálom nem mutatni a döbbenetemet afölött, hogy milyen jól van, milyen jól néz ki. Mert ugye amikor behoztuk, akkor nem sokat adtam volna azért, hogy kijön vagy nem jön ki, sőt biztos voltam benne, hogy nem fog kijönni. Most viszont azt látom, hogy régi önmaga, viccelődik, beszélgetünk, örül nekem, hogy itt van, és a kezembe nyom egy listát, hogy Zituka, ezeket hozd be nekem, légy szíves. Én kimegyek a folyosóra, azt mondom anyunak, hogy csak kilépek a fürdőszobába, de a folyosóról felhívom a tesómat. És azt mondom neki, hogy te figyelj, gyere ide, hogyha tudsz, mert anyu tök jól van. Micsoda? Kérdezi, várjatok meg, mindjárt megyek. Visszamegyek anyuhoz, megvárjuk a tesómat, 5 évvel idősebb bátyám, aki megjön, nagyjából 20 perc múlva, és én már 3-an ülünk anyu ágya mellett, és beszélgetünk. Nevetünk, minden a legnagyobb rendben, és látom a tesóm arcán, hogy ő is próbálja a döbbenetét palástolni, mert ezt egyikünk se gondolta volna, amikor behoztuk anyut, hogy ez egyáltalán lehetséges. Néhány óra, kicsit kevesebb múlva úgy ítéljük meg, hogy anyu kezd fáradni, és elmegyünk. És az úton, miközben megyünk a parkolóba, arról beszélünk, hogy ilyen a világon nincs. Én ezt nem hiszem el, hogy így van. Hogy létezik, hogy anyu ilyen hamar meggyógyult? Mit kaphatott? Vitaminokat? Vagy így hat a kezelés, hogy először valahogy leromlik, aztán hirtelen javul, vagy mi? A parkolóban megbeszéljük, hogy szilveszter napja van, mind a kettőnknek van egy-egy meghívása, egy szilveszteri buliba, és megegyezünk a tesómmal, hogy figyelj, menjünk el, egy kicsit kapcsolódjunk ki, aztán holnap majd bejövünk látogatni. Én hazafelé ránézek a listára, mielőtt elindítom az autót, és látom, hogy rajta van, hogy hálóing, gyümölcs, tusfürdő és effélék, és azt is látom, hogy rajta van, hogy sárgarépa. Fölhívom a tesómat egy utolsó telefonnal, és azt mondom, hogy te figyelj, képzeld, anyu rárakta a listára a sárgarépát. Ezen egy kicsit így viccelődünk, hogy anyu biztos be akar menni a kórházi konyhára, és ahogy kell, ahogy ezt ő egész életében csinálta, majd ő elintézi, és sárgarépát fog pucolni. Ezután elmegyek anyu lakásába, és megpróbálok egy hálóinget szerezni, de rájövök, hogy nincs tiszta, úgyhogy gondolom, hogy nem érdekel, elmegyek, veszek neki egyet, aztán kész, én nem foglalkozom most a mosással, úgyhogy bemegyek a Tesco-ba, veszek neki hálóinget, ránézek a listára, kis és homolygok a sárgarépánál, azt inkább nem veszem meg, de minden mást igen. És utána hazamegyek. A pakkot lerakom a konyhaasztalra, és kicsit pihenek, aztán utána elkészülök és elindulok a szilveszteri buliba. A buliban olyan, nem állítom, hogy széles nagy jókedvem van, de jól esik egy kicsit távol lenni a problémáktól, amik az elmúlt hónapokban, de inkább években sújtottak bennünket anyu betegsége kapcsán, és jól érzem magam. Úgy döntök, hogy megvárom az éjféli kocintást, én ugyan nem fogok pezsgőzni, mert vezetek, de megvárom. Így is teszek, és éjfélkor elköszönök a társaságtól. Tényleg jól esett egy kicsit bulizni. Beülök az autóba, és nagyjából 1 óra van éjszaka, amikor hazaérek. Ahogy teszem be a kulcsot az árba, megszólal a telefonom. Ránézek a telefonra, és látom, hogy a tesóm neve van rajta. Fölveszem a telefont, és csak annyit kérdezek, hogy ez az a hívás? Aha, anyu meghalt. Leteszem a telefont, bemegyek a házba, és az első pillantásom a konyhaasztalra esik. Rajta van az a pakk, amit anyu rendelt a listáról. És az első érzésem, ami elönt és eláraszt, az az, hogy becsapva érzem magam. Mérges vagyok, csalódott vagyok, dühös vagyok. Mire volt ez jó?
Miért kellett úgy mutatni, mintha anyánk meggyógyult volna? Miért kellett bennünk 5 percre azt a reményt érezni, éleszteni, hogy még van időnk, hogy anyu még lehet az unokáival, meg lehet velünk. Talán még néhány évet is kaphatunk. Miért? Hiszen az alapján, ahogy kinézett, amikor bevittük, biztosak voltunk benne, hogy nem jön ki. Amikor meglátogattuk és ült az ágya szélén, teljesen összeszedve és régi önmagaként, akkor ugyanaz az anyánk volt, akit ismertünk és akivel felnőttünk. Miért? Dühös voltam, és elpakoltam azt a cuccot, amit anyunak vettem, bedobtam a kukába. Úgy, ahogy volt. Hálóingestül, nem sárgarépástól és mindenestől, amit rendelt. És ma már tudom, hogyha akkor tudtam volna azt, amit ma tudok, és ebben a videóban el is mondok nektek, akkor más érzések lennének bennem most az anyám halálával kapcsolatban. Még most 25 évvel később is, lassan 26. Mert évekkel később tudtam csak meg azt, hogy létezik egy ilyen jelenség, aminek még magyar neve se nagyon van talán, az angol Terminal Lucidity nevet fordítom rá saját hatáskörben, úgyhogy halál közeli felélénkülés, vagy végső megvilágosodás, ha így jobban tetszik, ami az orvostudománynak is egy nagyon rejtélyes jelensége, és ha nem tudsz róla, akkor te is elmulaszthatod azt a pillanatot, amit még az élet, ha kegyes hozzád, mint ahogy velünk az volt, de nem tudtuk, hogy az. Szóval elmulaszthatod azt a pillanatot, hogy még utoljára egyszer láthatod azt, aki volt a betegsége előtt. Semmilyen magyarázat erre nincs. Semmilyen magyarázat az orvostudományban nem tudja megmagyarázni azt, hogy létezik, hogy egy demens embernek a teljesen leépült agya képes egy rövid időszakra, lehet, hogy csak percekre, lehet, hogy órákra, vagy talán fél napra is, úgy összeállni, hogy ott fog előtted a kórházi ágyon ülni az, aki a demencia előtt volt. És hogyha ezt tudod, hogyha számítasz rá, ha egy picit bízol benne, hogy ez veletek is megtörténik, és ott tudsz lenni abban a pillanatban, akkor el tudsz tőle köszönni. És azt tudod neki mondani, amit én nem tudtam az anyámnak mondani, hogy jó utat. Vagy azt mondhatod neki, hogy szereted. Vagy azt mondhatod, hogy nem. Vagy hogy haragszom rád, de menj békével. Bármit mondhatsz még neki, mert felfogja. Úgyhogy ezt a videót hát sok próba után tudtam elkészíteni, de kizárólag az a célja az elkészítésnek, hogy tudjál arról, hogy van ilyen jelenség. Van ilyen jelenség, aminek tehát az a neve, még egyszer angolul, Terminal Lucidity, tehát életvégi vagy halálközeli felélénkülés, és a jelenség pedig az, hogy még egyszer utoljára összeáll az ember a halálos betegségéből, a demenciájából, és az lesz, aki volt. És ezért készítem ezt a videót, hogy nem mulaszd el. Hogy tudd azt, amit én akkor nem tudtam, vagy mi akkor a tesómmal nem tudtuk, és jó lett volna, ha tudjuk, és valaki elmondja. Úgyhogy ennek a videónak nincs más célja, csak erre a jelenségre a figyelmet felhívása, tudjál róla, halálközeli vagy életvégi felélénkülés, amikor még egy utolsó sziát mondhatsz a szerettednek, nyomhatsz rá 2 puszit, és utána el fog menni. Hogy egy picit tőlem megszokott magyarázat is meglegyen, ami egyébként nincs. Végére csak azt mondom el, hogy a dolog tehát úgy néz ki, hogy van egy utolsó, tehát amikor már így alszik, egy végstádiumos állapot, gyakorlatilag teljesen váratlanul felélénkül, akár fel is ülhet az ágyon, még az is lehet, hogy a mozgása valamennyire visszajön, de az értelmi képessége, a személyisége addig a szintig összeáll, hogy így egybe van. Azt hiszi a család, hogy meggyógyult, mert mi is azt hittük, hogy meggyógyult, és majd bízunk benne, hogy még lesz egy kis időnk együtt, tehát így van a majdnem meghalás, aztán egy ilyen nagyon meredek felfelé, ott lehet tőle elköszönni, hogyha olyan szerencsés vagy, hogy pont tanulja vagy a pillanatnak, és utána így le. Ez néhány órával, esetleg nappal a halál előtt következik be, de ha mondjuk vannak még napjaitok, akkor is
utána hirtelen leesik, és utána csak alszik. Úgyhogy bevallom őszintén, hogy örülök, hogy ezt a videót el tudtam készíteni, anélkül, hogy felét meg kellett volna vágni. Úgyhogy ezekkel a szavakkal köszönök el. Sziasztok!